Most a hegy az a számomra, hát ilyen kicsit ilyen nagyon leegyszerűsítve az Istennek a szimbólum, a hegymászók azok mi vagyunk. A nagymama üzlete. A mama tanította be a fánk receptjét. Nagyon jó a buli. Zsírmárkái alkotóműhely. Van egy táska, és annak van egy bérése, ami kivehető és áttehető egy másikba, mert megcsavar húzzanak, hogy bármi tartó. Igen, rögeszmékről szól. Spanyolországban a teraszon, egy szálloda teraszán döntött úgy, egy Miro katalógus lapozgatva. A Portfolio Points megkereste a Lofisa. A címek is elég provokatívak, installációszerűek a munkák. Dózis, paks, para, időre is stop. Ez a sorozat ez pont arról szól, hogy egyre személytelenebb ez a város. Velem szemben ülnek a metró. És onnantól kezdve elkezdem őket figyelni, ahogy felszak a metróra. And this is the shop vitrine. Jaj, már nagyon régóta is nem. Monyó! Ennyi Portfolio Points.com. És már ettől vagyok szar, érted? Érted, tudsz valamit erre? Tudsz megoldást? Üzenni valami pozitívat? De mi most mondjam el, hogy mikor jó a kedvem? Na, neked mikor jó a kedved? Nekem akkor jó a kedvem, ha megváltsz engem. Pénteken, kedden, Budán vagy Pesten. Akkor jó a kedvem, ha kopog a beat, a vágod recseg rockot, mint a vágod recseg rockot.